Ja, Te te. basszatok meg. Majd utána adjál már valami X-et adjál már. Minek? Nem, Piráte, majd ad egy X-et, azt átküld. Mindjárt. Jézus, erre sincs Az enyém hosszú, inkább vagy te. Szevasz, póló. Hallod, Bóló. Amúgy nem póló, de mindegy. Nekem póló. Hát mert nincs első két fogad, azt nem bírod úgy Nincsen kimondani. kardigánod, basz meg. Ki vagy te, Lady Gaga, hogy így pofázol nekem? Ój. Hallod, Disz, nem szoktak ilyenkor mesét olvasni és aztán alszol? Nem, nekem rupikék törpikét olvasnak. Az szép. kemény. Azt megnézd a hóféke... Ó, várjál, ezt leírom. Hova? Várjál, le tudtad már nézni internetről a szöveget? Várjál már, tudod az ABC-t? Júj. Az neked nem megy, fiam. Elírtál Kandi, valamit neked olyan szerintem. hangod, mint a vízipumpa. Nincs egy hangja. Öcsém. Kandi. El vagytok? Nem, amúgy Candy, de nem baj. Kandi. Nekem telefonnal, nem mindegy. Kandi, telefon. Hogy jön ez a kettő össze? Miért tudom én? Piráte megvan? Ott van, leírtam. Piranya. Ah, Disz, nagy Ennek arc meg- vagy, hallod? Nagy Ja. arc vagy. Kevés Nagyon. vagy, mint az algopirin. Ezek a beszólások. Bocs, gyenge vagy, mint az algopirin. Hát az megint más. Kevés, mint az alkopirin. Hallod, Moni, hallgass ezt a gyereket. Betakarlak, mint Oszkárt. Ó, Hallod, Moni, feljön a gyerek, mivel kezdi, azt mondja, ha, nagyon vicces vagy, mint a kutya szar. Az igen. Jaj. De még gyerek volt. Na, megfullad, vagy mi van? Disz, Jaj. Szóval 10. Dika a kutya. Disz, köszöntek. Egy csókolomat legalább. Ja, Te minimum. pörkölt szar. Te ne XD-zzél, mert már le-XD-zlek valami. Magkétőjük te csak a bugyidat vitted műszakira. Ez nagyon hülye. Mint te. Hát, nem hiszem. Sáskajáros lenne, te az asztal alá bújnál be. Nem menekülnél. Te akkor parazat, hogy még az óvodában is 1 kiló töpörtyű volt a jeled. Nem, csak 10 dekagram. Meg gumicsizma hagymával. Az hogy jön a kettő együtt össze? Miért tudom én? Cipő büdös, a hagyma is büdös. Na, erről ennyit. Ez csizbára volt szó. Talassál már még ilyeneket, hallod? Miért? Nem tudom, hogy jól esik van még hallani. egy pár. Na, nyomassad. Kevés vagy, mint a matkusfegybe a brummogás. Júj. Hallod, nagyon olt a gyerek, ezt nagyon Várjál, hallod. mindjárt jövök. Plészok. Majd adsz egy nevet, hallod? Bejelölök Facebookon izének, tesónak, hát ez mekkora arc már a gyerek. Tesco-nak. Igen. Ha Tesónak, nagyon te. pró leszel, akkor Oceannak Ja, jelölünk. Tesco-nak, Ja. a Tesco-t értettem. Utána még valami metrónak is Nekem zörög bejelölhetlek. papírzacskó. Nem kéne marudni, kisfiam. De szóljál be. Még nem Jól volt meg, gyálít. a büfiztetés még nem volt meg, várjál. Neked meg létezik a a pizsit, pelenka mi? cserélés. Mi a párna cserélés? Hol? Pelenka cserélés, siker Ja. vagy? Miért neked van még? Menj a fülészetre. Nem, baszakszik a fülesen. She's a She's a maniac. maniac, man. Na, A gyereknek ki van a faszol velünk szerintem. Disz most kapja az anyatejet. Jó. Vízipisztolyból. A pattogás helyett inkább ugorj ki a kertbe és csiszolj meg egy banánfát.
Szóval azért rögök, mert olyan gyökérséget volt. Vigyázz, azért, mert egyszer ütöttem mellé, azóta kék az ég. Jó. Hallod? Nem vagy te egy kicsit hozzá? Kicsit. Te rádióaktív hülye gyerek. Fú, Geci, annyit rögtem, hogy kockás alsom. Üsselek, vagy magát is összeesel. Mekkora arc már a gyerek? Tolassan még, gyerünk! Gyerünk, osszál még minket. Töröd Szeretjük. kezed, de a véres orrod nehéz megtörölni. Ja, az biztos. Tudod vele legütös, Olyat hogy ilyen rád el, vékony. hogy egy hétig bonthatod. Még egyszer. Anyám meg addig pörögné, még ki nem menni a divatból. De amint látom, már találkozta anyámmal. De ez jó volt. Gyerünk, tolasd még! Kemény vagy, Ja. mint a 3 napos bobaszar. Mi Boba Olyan Fett? jó, mint egy ifa homok. Jó. Az ami Star Wars paródiában volt? Az ifa homok? South Park, Aha. meg a szarrekord, Ja, te is láttad azt a részt? Ez tök jó volt. Aha, ugye? Ne a South Park, oltsál még minket, legyél Nyomjad neki. Nyomjad neki. Mit Csináld úgy, lesel, mint nincsen Erika. nasi. Ez a szidás volt. Nem vagy te Gyerünk, hülye, tollasd. egy kicsit alacsony. Kezem mozdul, fejed torzul. Ketté ügyözlek, mint hülye gyerek a hóembert. Hallod, improvizálj Lenyomlak, is egy mint a kicsit. rajzolját. Az nagyon megy neked. Improvizálj. Mert ezeket Nyomos. én is vágom, hogy lerajzolok, majd Kapsz egy összefirkálok. akkorát, nem fér el rajtad. Csához, ne Simulják izégy. az IKG-d. Csához, ne izégy, flódolj, mert kibasz. Gyökér gyerek, a bőr hújjon az arcodra. Mit mond? Szar a headsetem, Anyát nem igaz. szeret. Ja, Jól miért téged? áldozod. Te hülye. Ú, de szar Jól is szeret. nézel ki. Hánytál? Jó, ez szar volt. Úgy vagy öltözve, mint Aros Pista Jézus neve napján. Te jöttek, tolasd még az improvizálást, csak így magadtól. Mint ahogy Na, nagyon vicces Megfelelően vagy, mint a korai kutyaszar. zájtonyt. Olyan Korai zájtony. Vigyázz, de oda megyek, de visszajövök. Karajzájton. Mi volt, te hentes vagy karajzájton? Korai zájtony. Egy pillés jövök. Jó. Maradhatsz szerelem. De szar, ilyenkor baszódik el a fülesem és csak a felébe hallok. De nem nagyon Pirát- lesz ész, hogy pirát- Vagyok állíts más már le. télapók. Hallod, pirát, állíts már le, meg vedd újra. Azt Ó, akkor hogy csak itt a nálam felét mozgó átküldöd. lépcső. Meg te